már. Vidéki a csajszi, Pesten megjelenik. Parfüm, pezsgő, szex, ex-Benedikt. Hotelen a parti, penthouse 7. Reggel meg a taxiba, sír, hogy nem szeretik. A szemei jönnek, költői zöldek. Ó, ez a nő, ez hogy néz rám? Borram a tőzs meg, talán ennyi több. Megoldódik az összes problémám. Ó, ez a láj, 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 láj. Oh my, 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 my. Oh, it's a lie, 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 lie. Oh my, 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 my. Ey, bántotta az exe, ezért akarja megcsináltatni a mellét ma nagyra. Hiába mondják neki szép az arca, mégis a képeken ott a face-up rajta. A szeme hipnotizálja, szeretem ahogy csinálja. Kirakja a sztoriába, ahogy a dalomat hallgatja más kocsijába. Hiába, hogy a szülei jól